Azok a hatóanyagok, amik elősegítik, hogy a bőr megőrizze azt a fiatalos megjelenést, amivel rendelkezik. Ilyen peptideket lehet alkalmazni ezekben a szérumokban is. A legelső talán, és egy ilyen nagyon bázikus készítmény, az Argirelox. Egy olyan botox hatású peptid, aminek a lényege, hogy a minimális kis átsuhanó gondolatok kapcsán megjelenő pici kis észrevétlen mimikai ránc képződéseket csökkentsék, meggátolják, mert az izom ezeknek a peptideknek a hatására kevésbé fog összehúzódni, és gyorsabban fog elernyedni. És ezzel tulajdonképpen, hát itt persze évekbe mérhető, nagyon sok kis összehúzódás, nagyon sok kis ráncképződésnek a ellensúlyozására alkalmasak ezek a készítmények. Ez már 25 éves kortól tulajdonképpen javasolható, hogy a szérum tartalmazzon egy ilyen típusú hatóanyagot.